Szerettem volna egyszerű ember lenni, mert már az egyszerűség is az istenség egy kifejezés módja, s mert az ember valódi énjének igazsága a mindennapi élet ösvényén járva fedezhető fel. Nem kell más, csak annyi, hogy az ember törődéssel és kedvességgel éljen. A hétköznapi nem különbözik az istenitől. Az egyszerűség gyönyörködtet, és az igazi mély csendben ott van minden. A természet, a kert annyi mindent tanít, szüntelen változás, átalakulás, körforgás. A sok munka gyümölcse termőbe fordult, és lehet szüretelni a paradicsomokat és paprikákat. Egy ideig bosszankodtam az újabb és újabb kártevők miatt. Főként, hogy mennyi pénz, idő és energia ment el arra, hogy aztán minden alkalommal közel a fele elvétetik. Vírusok, baktériumok, gombák, tetvek, férgek, meg még egyéb rovarok mind-mind elveszik a jussukat. Sokan azt mondják, hogy hát bizony-bizony vegyszerek nélkül ez történik, meg még olyan is lehet, hogy oda a teljes termés. De én ezt a környezetkímélő utat választottam, és tudom, hogy bőven van még mit tanulnom arról, hogy mitől érezheti magát jól egy-egy növény, hogyan támogathatom abban, hogy erősebb és egészségesebb legyen, és hát, hogy az állandóan változó körülmények függvényében miként tudom segíteni. Mostanra úgy érzem, hogy egész jól elfogadtam, hogy a természettel együtt élve mindennek, amiért dolgoztam, csak egy része az enyém. Igazán távolról nézve nagyon fontos a fajok sokszínűsége, és az én szerepem az egészben talán most csak annyi, hogy megőrizzem és fenntartsam az egyensúlyt. Persze az is egy érdekes és fontos kérdés, hogy valójában mit jelent az egyensúly. Megfigyelem a változásokat, és ha szükséges, lehetőleg időben cselekszem. Valahogy ez a kis kert a maga mindenféle dolgával néha olyan, mintha leképezni az életemet. Mindenképpen elgondolkodtató analógia. Annyira nagyon-nagyon hálás vagyok azért, ami adatott. Nem csupán a kert, hanem az egész élővilág, és én is küzdöttem az elmúlt időszak forró és száraz napjaival. A növények kiégtek, szomjaztak. Én pedig bezárva éreztem magam a 4 fal közé, hiszen odakint fájtak a nap erős sugarai, a forró levegő pedig elszédített. Sokszor az éjszakák is nagyon-nagyon melegek voltak, és sajnos olykor még a természetben sem leltem menedékre. Az egyik nap, amikor elindultam kirándulni,
a lombos fák alatt is elképesztő forróság fogadott, valamint megszámlálhatatlanul sok légy, szinte az egész úton tényleg olyan sokan voltak, hogy én ilyet még nem láttam. A meleg, párás levegőtől annyit izzadtam, mintha órákig szaunáztam volna. És elképesztő, de a 3 órás séta alatt hőgutát kaptam. Csak mentem és mentem, hát ha később, mélyebben az erdőben majd jobb lesz. De nem lett. Az egyetlen kellemes, elviselhető hely egy hatalmasra nőtt, bükkfákból álló kisebb terület volt. Úgy szeretném, ha sokkal több erdő és fa lehetne a világban. Másnap reggel egy eltávozott patkány tetemére bukkantam a diófa alatt. Jó utat neked, kicsi lélek! Tested váljon egyé földanyával, táplálja, szellemed szálljon a körforgásba, lelked találja meg, kövesse a fényt. Térj haza, egyesülj a nagy szellemmel. Az élet egyik illúziója, hogy úgy tűnhet, teli van fontos dolgokkal, feladatokkal, érzésekkel, gondolatokkal. Akarunk és nem akarunk. Születés, betegség, öregség, halál, vágyak, ragaszkodás. Együtt lenni valakivel, akit nem szeretünk, távol lenni attól, akit szeretünk. Ezek mind olyan dolgok, amiktől szenvedünk, a lista pedig nagyon hosszú. Általában különlegesek akarunk lenni, egyediek, jók, olyan személy, akit szeretnek, elfogadnak, értékelnek. Ezek mind az emberi mi voltunkból fakadnak. De vajon mi is az ember? Ember állat, akit ha nem idomítanak, elvadul. A test palackjába zárt szellem. Végtelen, isteni tudat, teremtő, ártatlan, könnyen befolyásolható gyermek, egyszerre ostoba és bölcs, kedves és rossz indulatú. A szenvedés legsötétebb, legmélyebb bugyraiból eljuthatunk a teljes megvilágosodásig. Ha kicsit is belegondolsz, mindez szinte végtelen mennyiségű tapasztalatot tesz lehetővé. De a legjobb az egészben mégis az, hogy nincs szenvedés, nincs annak oka, nincs annak megszűnése, és nincs útja a megszüntetésének. Nincs megvalósítás, és nincs megérkezés, mivel nincs, amit el kellene érni. Amikor nem azonosulsz az érzéseiddel, céljaiddal, vágyaiddal, fájdalmaiddal, aggodalmaiddal, az identitásoddal, személyiségeddel, neveddel, beosztásoddal, akkor mi marad? Felszabadulás, őszinte nevetés.
Képzeld el magad, mint végtelen erővel rendelkező szikra. Tökéletes vagy, tökéletes voltál, és mindig is az leszel. Nincs kezdet, se vég. Nincs honnan elindulni, és nincs hová eljutni. A feledés leple alatt tapogatózva, az élet viharain úszva, bármikor újra ráébredhetsz valódi önmagadra, igaz lényedre. Mint ahogy ennek a totális ellenkezőjét is teheted. Az idő van, nincs, végtelen, véges és szubjektív. Minden, amit az életben megélünk, az egyszerűség kedvéért mondjuk azt, hogy egy ruha, amit fel- és levehetünk. Ezek a ruhák különféle érzelmi és tudatállapotok, amiknek akár neveket is adhatunk. Nekem minden sikerül, nekem semmi sem sikerül. Szorongás, depresszió, öröm, engem senki nem szeret, én tökéletes vagyok. A lista végtelen, és bármelyikkel, bármilyen mértékben azonosulhatunk. Ez aztán szenvedést, meg jó érzéseket is okozhat, de egyik sem állandó. Ugyanazon hatalmas polip végtelen számú csápjai közül vagyunk egy-egy. Néha, amikor az élet hullámvölgyein éppen egy leszálló ágon suhanunk, lehet, hogy több dolog is összejön egyszerre, és olyankor fáj, meg nehéz. Minél inkább azonosulunk a helyzettel és az érzésekkel, annál nehezebb, és annál inkább elfelejtjük, hogy kik vagyunk. De ha eszünkbe jut, akkor egy karikacsapásra akár minden megváltozhat. Persze tudom, hogy ezt nagyon-nagyon könnyű mondani. Kezdetnek az is fantasztikus, ha megvan bennünk a vágy és a szándék. Így egyre többször és többször jut majd eszünkbe. Kibeugrálhatunk ebből az állapotból, és növekedésnek indul az ott eltöltött idő. Mitől juthat még eszünkbe? Mondjuk egy filmtől, mozgástól, meditációtól, a legmélyebb szenvedéstől, a legnagyobb örömtől, az ürességtől, egy könyv hatására. Tulajdonképpen bármitől, ami ébresztő erejű, ami a jelenbe hív, és aminek hatására kinyílunk. Én az utóbbi hetekben valahogy a hangok, rezgések és éneklés útján kezdtem el felfedezni bizonyos részeimet, és intuitív módon gyógyítani, tisztítani azokat. Egyszerűen most lenyűgöz, hogy a különféle hangok miként képesek elmulasztani az érzelmi és fizikai fájdalmat, feszültséget. Külső szemlélőként biztos vagyok benne, hogy furcsa lehet, meg nem is igazán tudok énekelni, de most mégis megosztok veletek egy kis részletet. Talán inspirál, hogy még ha az éneklés nem is a te utad, de merj az lenni, aki vagy, és azt tenni, ami jó neked. Legyen az bármennyire is új vagy szokatlan számodra. Na meg persze az is fontos, hogy ne zavarj vele másokat. Én is ezért éneklek a négy fal között.